Ha jól értem, akkor ott találkoztatok először, nem azért indultál el ebbe a boltba, mert remélted, tudtad, hogy ő ott lesz. Hallott, akkor nem is egyértelmű számomra, hogy hallottál erre már. Nem is hallottam. Rajiv Janardhanról. Nem is hallhattam róla, mert addig ő egy aszkéta életet élt. Ő csak zenélt. És amikor kilépett ebből a zenélésből, akkor hirtelen találkoztunk. Ez hányban volt? 2003-ban. És 2003-ban miért mentél Delhibe? Azért, mert azt éreztem, hogy egy olyan dologgal találkoztam az indiai klasszikus zenében, ami megér nekem fél évet, hogy keressek egy olyan mestert, akitől igazán mélységében tudom ezt tanulni. Fél évet megér ez az életemből, hogy a maradék valahány évemet ne szomorúan töltsem, hogy nem próbáltam megtalálni ezt a mestert. És hogy nem, az első délelőtt találkoztam vele. Jó karma. Azt mondják Indiában. Jó karma. A mesterem 17 éves korában lett az All India Radio alkalmazottja. Azzal, hogy megnyert egy zenei versenyt 15 évesen. Ami azt jelenti, hogy ő volt a legfiatalabb az All India Radio 100 éves történelmében, aki megnyerte ezt az országos versenyt, ami azt jelenti, hogy 15 évesen kapott egy szerződést, ami élethosszig tart, hogy az All India Radio klasszikus zenésze legyen. De a családja úgy döntött, hogy még 2 évet várjon, így 17 évesen csatlakozott a rádióhoz, és vidéken volt egy rádiónál, ott érte a klasszikus zenészek rádiós életét. Pont most beszélgettünk vele erről, és azt mondta, hogy a rádió helyi igazgatója az nagyon kiemelt figyelmet fordított neki, és azt mondta, hogy ő egy érinthetetlen. Tehát ő bármit csinál, havonta adjon egy koncertet, de amúgy hagyják őt gyakorolni. Úgyhogy ő azt csinálta, hogy naponta nagyon sok órára bevonult egy stúdióba, és ott gyakorolt. És aztán áthelyezték Delhibe, és ő is érezte, hogy most már így új dolgok lesznek az életében. És a Delhibe érkezése után
pár nappal szállt le az én repülőgépem Delhiben. Emlékszem arra, hogy valahogy nagyon izgága voltam, és akkor a Laura, a párom is azt mondta, hogy szerintem menjek ki fél évre Indiába, fél év volt az akkor kapható leghosszabb vízum, és próbáljam meg ezt a mester dolgot, hogy ami a fejemben van, és amiről mindenki, aki Indiában járt, és aki indiai zenét tanult, és ismerjük, azt mondta, hogy ilyen nem létezik, hogy valaki tradicionális módon mester talál. Mindenki majd azt fogja mondani, hogy ez a hagyományos guru sisja parampara, ehhez képest meg meglátod, mi a valóság. Volt olyan barátom, aki azt mondta, hogy meg fog halni, szóval csupa nagyon pozitív kommentet kapott az utam, úgyhogy leszállt a repülőgép, és reggel az első utam az a Connaught Place-re vezetett, ahol volt egy Rikiram nevű zenebolt, amit én sosem láttam, és azt mondtam, hogy elmegyek megnézni. És hogy beléptem a boltba, ott volt a mesterem. És láttam, hogy elképesztő finomságokat játszott a szitáron, nagyon-nagyon máshogy, mint amit eddig hallottam. És elkezdtünk kommunikálni, és akkor ebből a kommunikációból az lett, hogy elmentem hozzá, játszottam neki, és így lassan belesodródtam az egész rendszerbe, és megkaptam azt a hagyományos szent köteléket, ami összeköt minket. De így én lettem tulajdonképpen az első elkötelezett tanítványa az életében. Valami furcsa, véletlen folytán. Úgyhogy ezért használja rám a senior disciple szót. Ez nem azt jelenti, hogy én jobb vagyok, mint a többiek, csak azt jelenti, hogy én voltam, aki először azt gondoltam, hogy tőle szeretnék egy életen át tanulni. És hogyha most visszanézek erre az időszakra, vagy például most arra, hogy most kint voltam ugye Indiában, hogy a mesterem kijött értem a reptérre. Nála laktam, ő főzött rám, hogy semmivel ne kelljen törődnöm, hanem egész nap gyakorolhassak. Amikor megbetegedtem, akkor elvitt orvoshoz, fizette a vérvizsgálatot, meg mindenfajta ilyen furcsa dolgokat, soha nem engedte, hogy én pénzhez nyúljak. Azt mondta, hogy ez nagyon-nagyon furcsán bezavarna a kettőnk közötti viszonyba. Abszolút úgy kezel engem, mint az édes gyerekét. Nagyon szerettem volna szitározni, és különböző hangszerek átjöttek a kezemen, és azt éreztem, hogy nem tudom megmondani, hogy mi a baj ezzel a hangszerrel, csak azt érzem, hogy nincs köztünk kapcsolat. És végül kaptam Titusztól egy lemezt, egy olyan lemezt, amin Vilayat Khan és Bismillah Khan játszik, és akkor megértettem, hogy ez az, amit én keresek. Utána még elmentünk Indiába Laurával, és akkor csak azzal töltöttem az időmet, hogy bent ültem ilyen könyvtárakban, koncertekre jártunk, és a zeneakadémiák könyvtáraiban túrtam a könyveket, meghallgattam a zenéket.
koncertsorozat elindítását is a mesteremnek köszönhetjük. Képzeld el azt, hogy nagyon sokat beszélgetünk így a világokról, az indiai világról, az európai világról, Magyarországról, és azt mondta nekem, mikor mondtam, hogy mennyire megrázó volt a valódi indiai klasszikus zenével találkoznom, és milyen hatalmas élmény, és mondta, hogy de hát te egy rádióban dolgozol, akkor mi nem csinálsz egy indiai klasszikus zenei műsort? Utána már csak az kellett, hogy bevitt az All India Radio-ba, elvitt különböző zenegyűjtőkhöz, sőt olyanhoz, aki mondjuk az 50-es évek óta szervez koncerteket a házában, és azokat fölveszi, és egy olyan mennyiségű zenei archívumot rakott össze nekem, amivel könnyedén el tudtam indítani az adásomat. De mondtam, hogy ez nagyon jó, most már az emberek láthatóan érdeklődnek, tele vannak kérdésekkel. Hát miért nem csinálsz egy weboldalt, ahol ezeket a kérdéseket megválaszolod? Így lett a rága.hu weboldal. És mondtam, hogy ez már tökéletes, még azt nem látom, de nem várjál. Előbb mutasd meg a weboldalt, megmutattam. Hát hol vagy benne te? Én nem vagyok benne. Hát akkor rakd bele magadat is. Az emberek mindig az embert fogják keresni, nem csak az információt, hanem azt, akin keresztül ezt az információt kapják. Így lett nekem is weboldalam a rága.hu belül. Mondtam, hogy valami még hiányzik, és ezek a koncertek. Tehát az, hogy ez a zene élőben mennyivel hatalmasabb élmény, mint akármilyen gyönyörűen tisztított bakerit lemezről, ezt nem tudom, hogy hogyan csináljam. Kértem segítséget külföldiektől, például a rága.com alapítójától, a legrégebbi nyugati indiai klasszikus zenei kiadó alapítójától, Ireland Garden-től, különböző emberektől nem nagyon tudtak segíteni ebben, mert annyira különböző mondjuk az ő New York-i világa, meg az én Magyarország világom. És a mesterem azt mondta, hogy hát szervezzél koncertet, én meg a feleségem, az én guruanyám, úgyis elmegyünk, nem számít, hogy mennyi pénzért. És akkor volt egy olyan kiindulási helyzet, hogy tudnék egy koncertet szervezni, és nem kell rágörcsölnöm arra, hogy mennyi pénzbe kerül. És így találkoztam Rafival, Halmos Andrással a Trafóból, aki pont nagyon szeretett volna ilyen koncerteket. Úgyhogy igazándiból a koncertet a Rafinak nagyon köszönöm, az egész koncertsorozatot, meg a mesteremnek nagyon köszönöm. Utána ugyanis ő elkezdett bemutatni már zenészeknek. Tehát például az, hogy Shiv Kumar Sharma először Magyarországra jöhetett, az azt jelenti, hogy mi körülbelül 3-szor vagy 4-szer találkoztunk Indiában. Egy olyan 1,5 éves folyamat eredményeképpen. Az, hogy Amjad Ali Khan idejött Magyarországra, az azt jelenti, hogy én voltam 2-szer Londonban, hogy tárgyaljak az impresszáriójával. Mind a kettőnek az lett az eredménye, hogy Shiv Kumar Sharma is azt mondta, hogy mondjak egy árat, és ő annyiért el fog jönni. Amjad Ali Khan
menedzsere meg azt mondta, hogy hát akkor mondjuk legyen félár. Ez egyik alaptézisem az az, hogy minél több idős mestert elhozni, amíg még lehet. És van olyan például Csanulal Misra, akit leszerveztem 2009-ben, és egy pár hónappal, talán 3 hónappal a koncert előtt azt mondta, hogy nagyon romlik az egészségi állapotom, és úgy érzem, hogy ha esetleg meghalok, akkor én Benárezben szeretnék meghalni. És lemondta a koncertet. Azóta is egyébként jól van, sőt hatalmas állami kitüntetéseket kapott, de mégis annak a szele megérintett, hogy minden mulandó. Tehát azok az emberek, akikkel így éveken keresztül beszélgetek arról, hogy jöjjenek Magyarországra koncertezni, nem tudom, hogy lesz-e lehetőség őket még egyszer elhozni. Shiv Kumar Sharma most 76 éves. Nem úgy néz ki, de... Bitang jól néz ki. Bitang jól néz ki. Az első koncert a mesteremé volt, és később értettem csak meg, hogy egy koncertsorozat az én szempontomból nem kezdődhet jobban, mint hogy a mesterem így fölavatja az egészet. És ott volt az, hogy több magyarországi indiai zenei szakértő is ágált az egész koncepció ellen, és a közönség egy olyan 10 percen keresztül
állva tapsolt és tombolt a koncert után. Az volt az első találkozás ilyen tiszta formájában az indiai klasszikus zenével. Legtöbben, amikor Magyarországra jönnek, akkor már régen ismerjük egymást. Ez azt jelenti, hogy kimegyek a reptérre, és ott a reptéren megöleljük egymást. Ettől rögtön egy nagyon emberi szintre csúszik át az egész. Tehát hiába én úgy gondolkozom magamról, hogy én itt az alatt a pár nap alatt, vagy egy hét alatt, vagy 2 hét alatt az ő szolgájuk vagyok, ők engem egy nagyon fontos családtagnak tekintenek. Mindegyikükkel való találkozás és együttlét az ilyen kis emberi finomságokkal van tele. Vagy például a mesterem, aki amikor először itt járt, akkor a nagymamám lakásában lakott, ami ott van a trafó közelében. Emlékszem, kifogyott a chili, amit Indiából hoztak, és mondtam, hogy hát itt van magyar erős paprika. Mondta, hogy magyar? És elkezdte így nagy kanálral adagolni. Mondtam, hogy szerintem ezt nem kéne. Értek én ehhez, és utána az első feladatot, hogy a szájába tette, így rám nézett, és elkezdett iszonyatosan röhögni. Mi is megkóstoltuk, mi is röhögtünk, és akkor az volt, hogy ettük a kis finom ételt, és csorgott a könnyünk, mert hogy hát igen, itt is szeretjük az erős ételeket, ott egy durván belenyúlt valamivel. A 2005-ös indulás óta halálra van ítélve, mert senkit nem érdekel igazándiból Magyarországon az indiai klasszikus zene. Én nem ezt látom. Én azt látom, hogy a tiszta zene bármilyen forrásból is érkezik, az hatalmas energiákat tud megmozgatni. Mindig teltház van a trafóban. Ha senkit nem érdekelne, akkor nem adnánk el előre az összes jegyet, és nem panaszkodnának az emberek, akik kívül rekedtek a trafón. Egy normális koncerten a zenészek nem csak azért izzadnak le, mert lámpák világítják őket, hanem azért attól az energiától, amit beletesznek a játékba. És ezt szerintem az emberek érzik.